Jó napot kívánok, sok szeretet üdvözlök mindenkit a frissítő májusi esős kiadásán. Kicsit összeesztünk Ivettel, úgyhogy elnézést kérek az ő nevében is, de nagyon kedvesek, hogy ilyen eljöttek. És egyébként úgy hallottam, hogy a Városligetből már errefele tart az óriás kacsa. Úgyhogy hát, hogy amire véget ér az est, már ott fogunk találkozni vele az Andrássy úton. A mai vendége Szabó Imola Julianna, akinek az egészen friss a Váratok című kötete, és mellettéül Tóth Kinga, akinek még tavaly jelent meg a Zsúr és más mondókák, vagy más mondókák alcímet viselő kötete. Megpróbálnám, hatnám röviden bemutatni titeket, de mivel az a helyzet, hogy két olyan alkotóval állunk szemben, vagy ülnek szemben, akik valóban ugye, művész alkotók, ami azt is jelenti, hogy nem egy műfajban, tehát nem tudom rájuk határozottan azt mondani, hogy költők, hiszen emellett számos más művészeti ágban, akár a képzőművészetben, vagy a zenében, vagy akár a filmben is érdekeltek, úgyhogy én azt így nem szűkíteném ezt a kört, mert meghagynám ezt a másságát, vagy sokféleségét ennek a tulajdonságotoknak. És akkor, ahogy itt a frissítőben már esetleg megszokhatták, akkor én arra szeretnék titeket megkérni, hogy olvassatok fel egy-két szöveget a könyveinkből, és akkor utána meg alámerülünk a kérdésekbe, hogy meg tudjunk egy-két dolgot rólatok, illetve a könyveinkről. Szeretettel köszöntök én is mindenkit, és akkor a Zsúr című kötetből fogok olvasni egy-két más mondókát. Új család. Apa újjal mutat. A legtöbbet használt. Anya trágár, ha felemelem. A tesóm lány, férjhez megy. Az öcsém jól táplált. A legnagyobb üres. Ő a tabu. Nincs közös töve velünk. És nem beszél rólunk ő sem. Hatos. Zsúr. A néni egy pöttyös kosztümben táncol a nagy lepkének. A végéből létsorog. A néni töldi majd le. Csak rövid ideig csúszik a padló. Twistelünk. 9. Két papíron a házam. Legfelsőn csak a kémény. Kalapács alakú, büdös a füstje. Nem szeretjük a vendégeket. 21. Méri pirost hordott egész nap, egész reggel, egész este, mocskos lett a kesztyűje, a szoknyája, a bugyogója, soha többet nem vette fel. 22. 1, 2, H. Mi vagyunk a sorban. Kő, papír, olló. Mi vagyunk a sorban. Ütés, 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 ütés. Háztető. Kartonszárnyak. Negyedik emeletről egy öregasszony teste. Élére hajtott ízületek, krézre elvett hús. Nem repül a fájdalom, csak zuhan. Szüntelen koppan, esik és szakad. Búlod a ház, az ablakok rémülten kapkodják a levegőt. Meghajlik a gerinc, mint a csövek a falban. Kinőhető az álom. Az ujjak hegye belenyúl a tenyérbe. Fehér a haj, bárkás krém a nyál. Mindennek szárnya nő. Mégsem repül semmi sem. A rétboltjai. Júci mama karja lúg. Nagyapa fogja, akár a város a fényeket. Nem engedi. A házak mögé rejtés az utcáknak szórja szét. Nagyapában lakatlan csend, Júci mamán hímzett kabát.
semmiségek kézzel font vonalai. Csíp-csíp csóka. Új betyel, a kézfejen táncol egy idegen. Júci mama arcán szétkent ablakok, kiürő sóhajok a ligetben. Húsfiú, hes-hes, messze száll egy kicsinketest. A háló túl szoros, nem engedik közel, csak percekig, csak kicsit, amíg érzi, hogy pipacs, hogy kattogás. Aztán elveszik, egy kisfiút fog az óriás. Vasárnap. Ez is csak egy rezsó, ráégve anyám arca. Volt. Kaparom, de semmi. Régi. Talán mikor lezuhantam magamban, beüthettem. Azóta csak fekszik itt ezen a lomha készfejen. Ledölt hegyek az új vegyek. Néha jön a nap, az is csonka vagy túl kerek. A tárgyakkal öregszem. Mozdulatlan ébredek, mint egy fénykép. Apa a Balatont nézi. Tépet szárnyú vitorlások, sörös fellegvásznak gyűrött szélei. Csak áll, mint anyám a tűzhelynél. Hátak, hegek, s a fény puha karmai. Van olyan kép, ami beég, még a halál sem hölgye ki. Köszönöm. Köszönöm szépen. Lesz egy nulladik kérdésem, mégpedig azért, mert amikor a mikrofonon kívül beszéltünk még, akkor ugye arról, vagy azokat az élményeket osztottátok meg egymással, hogy ami a kötet megjelenése után történik, és ugye mivel alapvetően itt fiatal szerzőkről van szó, meg én úgy látom egyébként is, hogy a fiatalokon még így jobban látom azt, hogy azt a fajta lelkesedést, ami egy-egy könyv megjelenése okoz, és ugye mind a kettőtöknek ez volt tulajdonképpen az együttálló közepe, hogy akkor Kinga ugyan már egy pár hónap utána, vagy de hogy milyen élmény volt egyébként? Szóval, hogy elmúlt már a varázsa, vagy mint az Imolánál esetleg még megvan ez a varázs lelkesedés, ami így a könyv megjelenésekor tör. Most jön újra vissza, mert ugye szeptember 29-én kijött a könyv, és én október 1-ével már hajnalban elutaztam, mert igazából nagyon nem tudtam megünnepelni a barátokkal, ismerősökkel, családdal a könyvet, és akkor novemberben hazajöttünk 3 napra. Akkor volt egy ilyen nagyobb bemutatója a könyvnek, a performanszokkal, videóval, zenével, ilyen csoportos performanszal, és de hát ugye akkor is visszautaztam, és most, hogy már egy kicsit több időt töltök itthon, így most jönnek újra ezek az élmények. Hát levélben azért jöttek vissza, mert kaptam én is leveleket a kötettel kapcsolatban, hogy milyen családi élményeken vagy traumákon segített át például egy családban ez a könyv, vagy az a performance, amit láthattak a Nemzeti Sírkertben novemberben. Van egy olyan történet is, amikor konkrétan egy helyen találkoztam egy számomra ismeretlen emberrel, aki előkapta a táskájából a könyvet, ami hát nekem egy hatalmas élmény volt, hiszen nem is ismertük egymást. És hát most lett a héten kész az angol fordítása a könyvnek, úgyhogy most jön egy újabb izgulás, ahol pont ma jött egy visszajelzés, egy publikáció, ugye az első angol publikáció az most fog megtörténni majd. Úgyhogy most meg onnan jön az izgalom, hogy mit szólnak hozzá az angol olvasók, illetve ugye ebből van egy kiállítás az angol szövegekből, és hát ott is volt egy ilyen druk, hogy ott helyben, akik a kiállításnál olvassák a szövegeket, ők mit szólnak hozzá, ez egy másik nyelven, hogy működik egyáltalán, a rajzok hogy működnek. Úgyhogy még így nem múlt el, mert folyamatosan tart a dolog, úgyhogy még mindig izgulok. Imolának egyébként hétfőn volt a igazi önálló Balatok kötet bemutatója. Hát igen, ez egy még eléggé friss élmény, mert az inkább egyek, tehát még fel sem csúttam, igazából belőle.
mert egy ilyen, hát egy videót vágtam, ami alatt olvastam a szövegeket, illetve társművészet szempontból a Palma Zsuzsi segítségével, akinek az illusztrációi vannak a kötetben. Neki volt egy installáció, amit közösen találtunk ki, ilyen mobil jellegű dolog volt, tehát egy eléggé összművészeti estet próbáltam szervezni, és hát így egyfelől nagyon nagy öröm volt, hogy ismeretlen embereket raktam így egybe, és hát amikor oda mentünk a nyitott műhelybe pakolni, akkor 3 perc után rájöttem, hogy akiket én szeretek, azok mennyire meg tudják szeretni egymást is, és ott már ilyen óriási nagy tervek szövődtek, miközben pakoltuk az installációt. Maga az est pedig, hát én az elején így azt hiszem, hogy majdnem elsírtam magam attól, hogy így hihetetlenül sokan eljöttek, tehát én arra számítottam, hogy itt pár ember úgy eljön, akiket én itt ismerek, és hogy nagyon kedvesek, így megtisztelnek. És aztán így a nyitott műhely így megtelt, és akkor így, hát így nem nagyon tudtam megszólalni, aztán persze meg kellett, mert oda kellett ülnöm olvasni, és utána pedig így tényleg egy ilyen kisebb sor volt, és rengeteg ismeretlen ember, aki odajött, hogy úristen, neki megjutott ez a performanszos videós könyvemutató, hogy ez mennyivel több volt, mint amit ő így megszokott, vagy egyáltalán mennyire elutasztatta. Tehát, hogy valami sikerült, amit én szerettem volna. Igazából ez volt hihetetlen élmény, hogy azok is valamit megértettek, akik nem ismernek, és mégis így lejött, hogy én utaztatni szeretnék, vagy kicsit így megmutatni valamit, egy ilyen szürreális világot magamból. Úgyhogy most még így jönnek a reflexziók, ilyen e-mailben, meg ilyesmi, ami így hát tényleg nem tudom még felfogni, hogy ekkor öröm így érheti az embert, hogy eljut az, amit szeretett volna másokhoz. Nem akarnám sértetni ennek az érzésnek a feldolgozását. Viszont mind a ketten elmondhatok, hogy egy kiállítás, performanszok, társművészek, és amiért akkor az egy ilyen személyesebb jellegű megjegyzés, hogy amiért mondjuk én szerettem volna veletek beszélni, az részben az, hogy ugye itt két olyan könyvről van szó, amit bármennyire is paradoxon van ezt így mondani, de hogy én személy szerint azért is szeretem, mert hogy ezek ilyen kézzel készült könyvek, ami alatt azt értem, hogyha valaki belelapoz például a Kingának, akkor ugye már az van, hogy Zsúr írta és rajzolt a Tóth Kinga, és a szerző illusztrációival van kiegészítve, elnézést, tehát hogy a képeivel van kiegészítve a könyv, és hogyha valaki a varratokat felalapozza, akkor ugye említette már az Imola a Palmán Zsuzsi nevét, aki tervezte a könyvet, és akkor ezt mindjárt mutatom. A tervezés az én vagyok, az illusztrációs részed, a képek azok az övé. Amíg én nem mutatom, addig ezt így kifejtenéd, hogy az, hogy mi az, hogy tervezés is. Hát ennek egy olyan folyamata volt, hogy a Zsuzsival hát kb. 2 éve dolgozunk együtt mindenféle formációban, és amikor a varratokat elkezdtem írni, akkor én nagyon éreztem azt, hogy ebbe kell még valami, és a Zsuzsi világa volt az, ahol éreztem, hogy ő meg fogja tudni csinálni nekem azokat a fejezetöltés képeket, de maga a forma, a papír, a terv, a tördelés, a betűtípus, minden, tehát az viszont én vagyok, nem akartam őt sem terhelni azzal, hogy így ezt rátestálom, de hogy az illusztrációkban meg ezeket közösen találtuk ki, hogy így meg fejezetenként így elmondtam, hogy nekem mit jelent ez az öltés, és akkor ő, hát hogy mi szoktunk dolgozni, 2 másodpercen belül így felskiccelt valamit, és mondta, hogy jó, akkor ez az lesz. És akkor így született a 9 kép, ami a kötetben van. Ezzel csak én tennék hozzá egyébként, hogy tehát rég volt nekem olyan könyv a kezemben, amihez hozzáérek, és hogy azt érzi az ember, hogy ki van, tehát hogy a könyvtár, tehát ugye ez is jelentősen bír. Érdemes megfogni. Ez lenne a kérdésem egyébként, hogy tulajdonképpen hogy is lesz itt valakiből egy ilyen, hát ilyen intermediális alkotó, tehát hogy miért nem volt elég az írás, vagy pont fordítva, hogy esetleg a képzőművészet volt elég kevés, és azért az írás, hogy ezek így hogy alakultak a ti életetekben. Hát nekem ez így egyben volt, tehát nagyon korán tanultam meg olvasni, írni, és már akkor jöttek a skiccek, a gondolatok, amik menetrajzok voltak, és jött a hatalmas igény, hogy ezeket elő is kell valahogy adni.
Hát az éneklős, táncolós, rajzoló író az így nagyjából ez gyerekkorban együtt volt, azt hiszem, mint minden normális gyereknél, csak aztán vannak a gyerekek iskola, vagy szülők, vagy egyéb bármilyen hatás után esetleg ezt az önkifejezési formát elhagyják, vagy a saját belátásuk után én meg nem tettem. És a tánc az elmaradt, tehát az nekem sosem volt ilyen komoly, az előadás az fontos volt, tehát a zenei, a kép, illetve a betűvel való kifejezés, és aztán ennek az első nyomai, hát 2001-ben jelent meg először nyomtatásban versem, a mellé illusztráció nem. Illusztrációm az 2008-ban jelent meg, és 2006-tól vannak zenés videók, amik a verseket dolgozzák fel, vagy vers videóink, amiknek a javát aztán 2008-2009 körül kezdtük el feltenni a mindenféle megosztó csatornákra. Ezeknek egy része zenés videóklip, amiben szintén vannak képzőművészeti dolgok is, de inkább videómunkák, vagy zenei munkák, de az alap az mindig a vers. Tehát, hogy ha itt valamilyen dominancia van, akkor azt végül azt mondhatom, hogy a szöveg az induló pont, és a szöveg mellé társul a többi kifejezési forma, ugye a vizuális, a rajz, illetve a zene. És úgy gondolom, hogy nagyon szerencsés vagyok, és nagyon boldog is, hogy megtaláltam azokat az utakat, ahol ezt a hármat így együtt tudom vinni. Hát például akár a Zsúrnak is ez egy fájdalom, hogy a CD-t azt nem lehetett beleragasztani, vagy nem ragasztottuk bele, de interneten is el lehet érni, illetve külföldön el lehet érni ezt a CD-t, úgyhogy ha valaki hallgatni is szeretné a mondókákat, akkor ugye azt is meg lehet tenni. Én ugye alapvetően azon gondolkoztam, hogy szerintem ilyen alkotói energiák vannak, amik megtalálják a csatornát, és hogyha tényleg az ember szerencsés, akkor jó esetben több csatorna van, amin ki tudja valahogy azt az eszenciális lényeget vagy kérdést bontani és fejezni. Ami persze nagyon sok munka, tehát szerintem így senki sem úgy hogy jön, hogy akkor mindent tud, vagy egyébként hogyan megy. Tehát, hogy nekem mondjuk így az írás volt legelőször, aztán jött a színház és a tánc, ami nagyon intenzíven volt jelen, és aztán utána megint az írás lett, és utána jött egy új nagy szerelem, és az a videó, meg a dizájn, meg a képek, tehát ezek a montázsok. És ezeket így valahogy úgy érzem, hogy most már úgy minden egyes ilyen varka kanyar, meg egyéb ilyen érdekesség, az most már így egybe próbál érni, és beért ez a sok kísérletezés, meg próbálkozás, meg tanulás. Ilyen módon a tánc az, ami teljesen így elhalt az utóbbi időben, ugye, gyerekeim miatt is. Föld a gyerekek miatt vagy? Hát így igazából a táncban az a szomorú és gyönyörű, hogy az embernek nagyon rövid az ideje benne. Tehát nagyon, nagyon fiatalon kell valamit csinálni, mert utána már nagyon öreg lesz az ember. És amúgy is öreg, csak akkor olyan különösen érzi, hogy öreg. És akkor igen. Az irodalom meg egyébként is halhatatlan lesz. Igen, tehát hogy kb. 29-28-29 évesen az ember már öreg ahhoz szerintem, hogy ott így bármit úgy tegyen meg. Hát bámulatos nézni a fiatalokat, tehát akik kijönnek hihetetlen energiával, vitalitással, felkészültséggel technikailag is. És azt hiszem én soha nem voltam egy annyira áttörő lény ebben az egész millióban. Én nagyon szerettem az improvizációt, amit csináltunk a villanyleót is, de nem volt soha egy olyan. Tehát nem éreztem azt, hogy annyira otthon vagyok benne, és birtoklom a technikát, a testet, a fizikalitást. És aztán is született ugye a kislányom, és akkor aztán ott dönteni kell az embernek szerintem ott már, hogy mibe tesz annyi energiát, mert a gyerek mellett eleve én így a családot nagyon preferálom, mert minden előterébe helyezem, és akkor azt, hogy én elmegyek gyakorolni és így csinálom, akkor valamire a szöveg jött elő. Úgyhogy néha szoktam így videóban vagy egyébként, de ez már nem az a szint, amit én táncnak vagy táncművészetnek neveznék, inkább mozgás vagy mozdulat. De semmi esetre sem olyan szerzőket kell itt most elképzelni, akik ilyen mechanikusan, vagy ilyen professzionálisan végtervezik, hogy akkor ez így fog történni, és ez a írás, ez a vizualitás, vagy igen, most úgy lesztek, nem? Hát azt nem mondom, hogy nincsenek a dolgok megtervezve. Hát
nem így, igen, ez így van, hogy nem így van, hogy na most megrajzolom ezt a, nem tudom, ezt a csavaranyát, és akkor köré fogom írni azt a gépverset, ami pont úgy fog mozogni, mint ahogy ennek az anyacsavarnak mozognia kell, és akkor olyan gyomorhangokat vagy torokhangokat fogok rá énekelni. Tehát azért ez nem így néz ki. De az ötlet, a koncepció az nálam, ahogy öregszem, fejben van. Tehát ez tisztul, hogy mi az a szövegforma, ahhoz melyik az a vizuális kifejező, vagy esetleg hangi kifejező eszköz, ami azt a hatást el tudja érni, amire én nekem szükségem van, vagy azt a mozdulatot el tudja indítani, ami az én fejemben keletkezik. Tehát, hogy ahogy megy az idő, vagy ahogy az ember ezzel egyre többet foglalkozik, ez szépen kitisztul. Én teljesen intuitív módon tudom működtetni ezt, tehát hogy a keresztövegképek kapcsán nagyon sokszor csak az van, hogy van egy szó vagy egy mondat a fejemben, és aztán pont ahhoz megtalálom azt a képet, és pont úgy tudom egymásra rakni. Persze ez a megérzéses úthoz, az hiszen nagyon-nagyon sok félre sikerült képezeti el az embert, meg nagyon sok rossz próbálkozások, gyakorlás. Úgyhogy egy idő után szerintem pont valami nagyon mély erő összerántja ezeket a dolgokat, vagy azt gondolom, hogy pont az, ami a kitartáson kívül így hozzátesz, vagy ami a tapasztalati része, hogy az ember benne van és csinálja, hogy el tudja dönteni, mi kell és mi nem, akár a szövegeknél is, hogy melyik mondat úgy jó, ahogy van, mihez nem kell hozzányúlni, melyik működik, nem működik. És ez a képesség, vagy nem tudom, ez szerintem pont akkor tud létezni, az ember nagyon mélyen van benne. A részben erőt a eszembe, hogy tulajdonképpen ez a fajta kötődés, ami valamennyire azért mind a kettőtőben ilyen originális vagy természetesen jön. De ugye, hogyha az irodalomról beszélünk, akkor általában, hogyha összművészeti jellegről, vagy ez előkerül, vagy előtérbe kerül, akkor azért a avantgárdot szokták emlegetni. Részben egyébként a tegnap beszélgetésünkről is eszembe jutott. Tehát, hogy Imola nálad meg, ugye nem, tehát nem csak ez az összművészeti jelek, hanem hogy azért a vers, vagy a szövegnyelv, tehát az anyám, amit használsz, azért ott, hogy mondjam, a szürrealizmus, vagy a szürreális képek azért egy elő-elő bukkannak. Nem akarnám most itt elemezni a szövegeiteket, de hogy kötöttük ez, tehát hogy ez a hagyományhoz bármilyen, akár a návangárdhoz, vagy ez egy ilyen átfog párhuzam az esélytetekben. Nem tudom, hogy lehet-e egyáltalán ma úgy beszélni az avantgárdról, hogy ténylegesen valós hagyományként emlegessük. Erről tegnap volt szó ezen a konferencián, ahol beszélgetésen, ahol Ádámmal részt vettünk. Én a német avantgárdhoz az egyetemi tanulmányaim folyamányaként is kötődöm, mert nekem ott voltak ilyen nagyobb hatások, amik értek nem csak mondjuk a tanulmányokban, vagy abban a kutatásban, amit így a nyelv és az agresszió között így az elmúlt így jó pár évben csinálok, amiből talán most majd valami látszódni is fog, hanem a saját munkámban is. Tehát, hogy a képiséggel, a kép és a nyelv kapcsolatával kifejezve dolgokat, hogy lemenni egészen a szavaknak a tövéig, akár a hangokig, és hogy amiről tegnap is beszéltem, hogy új fogalmazást, vagy újrafogalmazást, egy új nyelvet kialakítani, tisztítani, mert a sallangmentesség, a hitelesség, a tényleg az új újragondolás, ezek nálam működnek. Mert hát ugye gyerekkorban lehet, hogy amiatt is, hogy vasmegyei vagyok, de hát a Vörös Sándor nem lehetett kikerülni, és azért az ő művészete és az ő gondolatvilága most, hogy ő avantgárd, neo-avantgárd, bármilyen azt gondolom, hogy az egyik nagy új fogalmazunk és újra fogalmazunk, és őre mentális erővel hatott gyerekként, és felnőttként pedig újra. Pont egyébként őt akartam mondani, hogy nekem nagyon-nagyon meghatározó gyerekkori élményem az, hogy anyukám olvas este Vörös Sándort, és így nagyon-nagyon gyorsan megtanulja az ember, és elkezd vele létezni, de ugyanakkor így az avantgárd vonal felé
mi Baktibor szemináriumára jártunk félig meddig, vagy így, hát mi is részt vettünk benne. Tehát, hogy próbálkoztunk, vagy szerintem mindenképpen rálátunk erre, de a saját részemről, vagy nem tudok a Kinga nevében nyilatkozni, ugye a Vespróza kapcsán bennem az volt, hogy ez egy ilyen bennem lecsapódott eddig jutaknak az eredménye. Tehát, hogy ebben benne van a kamaszkori könyvmorság, amikor az ember 3-4 könyvet így elolvas, és nagyon boldog tőle, és abban létezik, és így valahogy eltelik sok idő, és utána észreveszi, hogy azok mégiscsak hatottak rá, és azt hitte, hogy feleslegesen töltött órákat a szobájában ezzel, mert utána teljesen más érdeklő, vagy a színház, vagy a drámakötetek, akár Ibsen, vagy Dürermatt. És utána nagyon érdekes, hogy így most már, hogy kész a könyv, most már így látom ezeket a nagyon picike, apró kis bolyhokat benne, amiket így a múltból hozogattam, így pont ilyen hagyományokból belecsípve, és ebből próbálva teremteni valami olyat, ami a sajátom. Egyébként, hogyha már így említettétek hogy a gyermek, a gyermeki világot, vagy hát, hogy a zsúr, az talán jobban, ugye, hogy az jobban adja magát, ugye, hogy a mondókák miatt. Illetve én ebben így teljesen beleértettem, tehát, hogy ez a visszafejteni a nyelvet, vagy megtisztítani a nyelvet, ez nem gyakran egy előhozta bele, de hogy egyáltalán a gyermek nyelv használat, ugye ez a hangköltészetben is ugye egy ilyen előtérbe került koncepció. De hogy az Imának a könyvében viszont, hát ez egy nagyon vegyes könyv, mert egyszerűen mint egy családtörténet lenne, de hogy megjelenik ez a gyermeki fantázia is, vagy egy ilyen gyermeki világ. És közben eszembe jutott, ugye, hogy ezt nem mondtam, de hogy neked korábban már megjelentek a gyermekversek, vagy hogy gyerek. 16 éves koromig, tehát hogy igen, végül is gyermekversek teljesmikorban, de nem gyermekeknek szóló az érettségre jöttem a gyermekverseken. De hogy ezt a, tehát hogy hát most nem tudom, tehát hogy a gyerekirodalom kontra a felnőtt irodalom, vagy egyáltalán a gyermeki világ és a fantáziának a világa, ez hogy is jönt a... Ezt most is kérdezem, hogy az Imolának tudom, hogy vannak ugye konkrét tervei is, vagy a konkrét szövegei, amiken ezzel párhuzamosan is születtek, szóval hogy mennyiben tudja megtermékenyíteni ez a gyermeki világ, ezt a fajta kortárs költészetet. Hát én azért vigyorogtam, mert ugye a kategóriákkal nekem problémáim vannak. Nekem is egyre így. Tehát, hogy... Mint ahogy a gyermek kontra felnőtt irodalom kategóriákkal is. Én azt gondolom, hogy a felnőttek is vannak olyan nyitottak, mint a gyermekek, és ezt be tudnak fogadni. Bízom benne, hogy befogadnak ugyanúgy mindenféle típusú szöveget, a gyermeki nyitottsággal pedig sosem volt gond. Hogy most ez mennyire gyerek, illetve felnőtt irodalom, én azt gondolom, hogy vegyes. Hát hála Istennek tudok konkrét létező gyerekekről, akiknek olvastak ebből a könyvből, és ők beleszíneztek, belerajzoltak, és vannak kedvenceik, de tudok felnőttekről is, akik meglátták a mondókáknak a gyermek, tehát játékos világa mögött azokat a társadalmi problémákat, vagy a családon belüli erőszak, vagy a nők helyzetével kapcsolatos, vagy a transzneműség, vagy a különböző szexuális problémákkal kapcsolatos dolgokat, amiket rejtenek ezek a mondókák, úgyhogy összeérnek ezek a világok, csak máshogy figyel fel erre egy gyermek, és máshogy egy felnőtt. Ezt többször említetted már most, hogy voltak ezek a visszajelzések, hogy kinek hogyan segített, vagy hogy ilyen idézőjelben ilyen alkalmazott legyen ez a szöveg, vagy alkalmazható legyen ez a szöveg, az nálad egy ilyen tudatos folyamatnak volt az eredménye, tehát hogy így írtad meg őket, vagy pedig ezek abszolút ilyen az olvasói visszajelzésekből derülnek ki, hogy én így is lehet használni, vagy olvasni. Benne volt, nem minden volt benne, tehát kapok vissza olyat, van egy mondóka, ami a vajkenésről szól, és én ott konkrétan az élő és az élettelen kapcsolatával foglalkoztam, csak hogy honnantól ki mit használ fel, és így az angol
a kanadai író, akivel együtt fordítottuk, írófilmes, akivel együtt fordítottuk a könyvet, ő közölte velem, hogy ez a vers ez konkrétan a pedofiliáról szól, legalábbis az angol verziója. Na hát erre például nem, tehát ezt nem gondoltam én bele, tehát vannak mindenféle más olvasatok, de igen, tehát hogy én pedagógusként végeztem, ez az egyik szakom, régóta foglalkozom a mondókák a gyerekversek világával is, fordítom is, és hát tanítok is mondókákkal gyerekeket, nyelvekre. És hát az a fajta brutalitás, vagy társadalmi hierarchia, vagy rétegzettség, ami ezekben a régi mondókákban is felelhető, az engem felnőttként, megmondom őszintén, hogy sokkolt. És kíváncsi voltam arra, tehát ebben adaptációk is vannak, nem csak az én munkáim, illetve tovább gondolások. Kíváncsi voltam arra, hogy mi van akkor, hogyha más szemszögből nézzük meg ezeket a hierarchiákat, vagy elrendezéseket. Tehát, hogy akkor mondjuk a gyerekkorból mennyire fakad ez a... Nem ilyen vulgár pszichológiát akarok itt nyomni, csak hogy itt a érdekelne. Énből? Igen, tehát ugye, hogy így, nem tudom, volt egy ilyen traumatikus mondókajelményed, ami elkísérte. Hát... Vagy pedig abszolút egy mint nyelvi konstrukció, felezted most ezeket a mondókajelményeket. Egyrészt nyelvi konstrukció, másrészt persze volt, tehát hogy én nagyon szerettem a rémmeséket, a rémmondókákat, a horrort, engem ez a dolog egészen kiskoromtól fogva nagyon érdekelt, és féltem is tőle, tehát nyilván ez itt van. Másrészt a rajzok, hát én, nekünk konkrétan az egyetemen volt ilyen feladatunk, hogy óvodába, iskolába kellett eljárnunk, szemesztert töltöttünk ott, és gyerekrajzokat elemeztünk. És ez egy ilyen pszichológiai kurzus volt, és hát a gyerekrajzokból azért komoly dolgok kibuknak családban, mert mondok egy példát, a tengerparti nyaralás, mindenkinek víz alatt van az egész teste, van akinek csak a félfeje, és egyedül az anyuka van, a hatalmas anyuka van a víz fölött. Tehát azért ugye ezek azért szerintem elég egyértelműen beszédes rajzok, és dolgoztam ezekkel is, mert a mondókáknak, a könyvnek a rajzi világa az hoz vissza erre utaló nyomokat, a hiányos rajzolás, a formák, vagy a készfejek nélküliség, az arc nélküliség. Hát igen, tehát ezekben szándékosan, én ezzel operáltam. Imola, te hogy viszont, mert azért a te szövegeidet se lehet, nem csak ami a varratokban megállt, hanem azon túl, tehát hogy ez a... Most tulajdonképpen a mese az kinek szól, az nálam is egy ilyen kérdőjele szólnak lenni. Hát én a legelső könyvtervem, amiben egyelőre még ugye nem lett könyv, ez a Szél kislány pirkantásai, ami egy kislánynak a naplója, akinek meghallgatok el. És hát elég egyértelműen valószínűleg ez az én ilyen saját belső elképzett vízióm egy feldolgozásra. És amikor én ezt publikáltam a Bárka Malájnon, akkor nagyon-nagyon-nagyon én is döbbentem, vettem észre, hogy hihetetlenül sokan írtak nekem, hogy ebből van-e könyv, ebből van-e még, mert csak egy részlet jelent meg, hogy ebből van-e még több, hogy olvashatják el, mert hogy ők is ilyen szél kislányok, és hogy nekik mennyire érdekes lenne, vagy nagyon szívesen, és hogy van-e ehhez illusztráció még. És akkor így nagyon-nagyon mélyen elgondolkoztam azon, hogy most akkor kiállítja a határokat, mert ugye ez egy gyereknyelven írt könyv, tehát ezzel bejártam pár gyerekkönyvkiadót, miközben nagyon humoros, tehát nem arról van szó, hogy egy traumatikus szöveg lenne, tehát a gyerek szájnak a világát, humorvilágát és a lírát és a prózát vegyítem benne. És utána elkezdtem azon gondolkozni, hogy milyen, hogyha ez írnék még három részt, amiben hasonlóan eléggé komoly kérdéseket feszegetek, és így született meg a Zsilike kabátja, ami egy vak kislánynak a naplója. És ugyanilyen módon, ahogy ő megpróbálja ezt az egészet úgy elképzelni, abszolút módon, hogy mit értenek, vagy nem értenek belőle, vagy ő mit érzékel. Tehát egy színes-szagos világot szerettem volna ugyanígy víra és próza határán teremteni, vagy a többekkel beszélgettem, akiknek volt egy ilyen kérdésük, hogy nekik miért nincsen ilyen könyv. Tehát, hogy nem traumatizálni, nem idealizálni, hanem valami olyasmit, amiben így csak azt mondják, hogy így, ez rólam is szólhatna.
És ezeket az utakat vagy nyelveket én próbálom kutatni, megkeresni ilyen módon. Meg hát ezt úgy érzem, hogyha mesét írok, akkor azért nagyon-nagyon erősen megkérdőjelezhető, hogy az életkor, akinek szól, vagy akár a szavak használata, hogy milyen módon működik, miközben családi használatban működik, tehát hogy tudom, hogy igazából nincsenek ennyire éles határok. És azt elutasítanád, hogy azért a vállatokban vannak olyan értelme traumaszöveg, hogy eleve ez a családi környezet, hát sok ilyen, vagy olvassa az ember, sok ilyen apró repedés tárult az emberi létezésben, nem tudok aztán meg. Tehát egy olyan pici fókuszt kap egy-egy hangsúly, hogy azért mégis azok, mint hogyha ilyen. Egy része fikció, tehát hogy alapvetően az én családi vonalam is benne van, de nagyon sokat csavartam rajta, tehát ez sok szempontból ki van színezve és fikcióval van ízesítve, tehát akár a családi szálakat is, hogy Paula néni nem a nagyomának a testvére, és teljesen más relációban voltak. Tehát, hogy azt hiszem egy kicsit olyan volt, amikor írtam, hogy volt egy ilyen kollektív tudat, vagy nem tudom, ahonnan jöttek ezek az információk, vagy érzetek, és utána azt éreztem, hogy én nem napot szeretnék írni, meg nem egy családregényt, és ezért így nagyon-nagyon sok más történetet is beleékeltem, így belesatíroztam, átszíneztem, de nagyon sok ponton úgy éreztem, hogy sokkal hitelesebb, hogyha azok a karakterek, mert mégis valahogy azokon keresztül hívódott meg. És mindegyikben van elrejtve valami igazság, vagy valami olyasmi, amit tapasztaltam, csak lehet, hogy nem azzal a névvel, és nem úgy. Tehát, hogy ilyen módon egy ilyen játék van ezzel az egészen. Ez abszolút egyébként működik, tehát hogy ami nagyon érdekes, egyébként mind a két könyvet, tehát, hogy maga a nyelv, amit használnak. Tehát olyan a költőisége, mert hogy pont az, hogy amit most mondtál, tehát hogy igazából én például a viszonyokra figyeltem, vagy pedig arra, hogy itt a rókatündér, az angyalszárny, vagy a panélarcú apa, ezek az ilyen kicsit ilyen mesefigurák. Tehát hogy az egész világ ugye egy ilyen szürreálisan változik, mint ugye ilyen Nélgelmennek a világában rohangálnánk. Tehát hogy ez a fajta ilyen eltávolítás, hiszem, hogy ez mint nekem ebbe az irányba mozdított el a dolgot. Amit kérdésként akarok, az az, hogy ez érdekes most, hogy mind a ketten sokat foglalkoztuk az elesettek, vagy a idézőjelben kirekesztettek, tehát hogy mindazok, akiket ugye általában mondjuk, azokra, akikről nem sokat szoktunk beszélni, ugye, hogy most itt megjelentek a vakok, a családon belüli traumákból keletkezett ilyen egyéni sebek. Tehát ez a fajta ilyen érdeklődés, vagy a másokra való odafigyelés, ez mit vagy gyakorlázi? Ez egy ilyen társadalmi érzékenység, nem tudom. Nálam ez eleve volt, mert egyrészt a családom is ilyen, pedagógus családnám, ez valahogy mindig is benne volt ez a fajta empátia vagy érzékenység. A másik pedig az, hogy a kirekesztettség. Ugye én az egészségemből kifolyólag mindig is egy bizonyos szinten érezhettem magam kirekesztettnek, vagy éppen másnak. És lehet, hogy emiatt is a fókuszom egészen mert alaphelyzetből, tehát gyerekkortól kifolyólag erre is terelődött, hogy az úgynevezett mások, akiknek valamilyen kis defektusuk van, vagy valamilyen problémát cipelnek, aztán nagyon gyorsan rájöttem arra, amire szerintem mindenki, hogy mindnyájan cipelünk, ilyen most ilyen óriási nagy mondatokat fogok elmondani, de hogy mindnyájan cipelünk mindenféle defektusokat, de erre szerettem volna jobban ráirányítani a szemszögemet, ezeket felvillantani, hogy ez valahogy összekösse az embereket, hogy valahogy ezek a kirekesztettségek, ezek a kategóriák, vagy ezek az elszeparáltságok, megkülönböztetések, ezek egyszerűen szűnjenek meg. És ez bennem, ez mindig is munkált. Meg ilyen szempontból az írás felelősség is szerintem. Tehát, hogy így
nem csak magunk felé szól, vagy magunkról, vagy nem tudom, bennem ez egy, nem egy tudatos vállalás. De ilyenekre így emlékszem gyerekkoromban, hogy amikor vendégségben voltunk, és volt egy tyúkolban, ez egyetlen egy Kontyoska nevű tyúk, aki a legrondább volt, és a legszerencsétlenebb, akkor én biztos, hogy őt szerettem, vagy tárgyakat tudok meg szeretni, aminek le van törve a füle, vagy ilyesmi. Tehát, hogy van bennem egy ilyen fajta szépségszeretet, vagy nem tudom. Tehát, hogy én nagyon szeretem a hibákat, meg ezeket a nagyon finom, de törékeny és rétegel dolgokat. És ilyen módon a saját életemen keresztül nagyon sok hasonló helyzetben voltam. Tehát, hogy volt, hogy olyan munkát kellett végeznem, ami megalázó volt, volt, hogy takarítottam, volt, hogy nagyon szegény voltam, volt, hogy jobb volt. És úgy azt hiszem, hogy olyankor így, ahogy én kaptam akár kezet, vagy szavakat, vagy figyelmet, hogy ez mennyire segített és milyen sokat jelentett, vagy adott, akkor utána azt éreztem, hogy amikor én hasonló helyzetbe kerülök, akkor én próbálom azt, hogy én is észrevegyem ezeket a dolgokat, ezeket a pillanatokat, amikor lehet így kapcsolódni, vagy adni. És ilyen módon nincsen sok eszközöm, tehát igazából az írás, vagy az alkotás az egyetlen, amiben én tudok adni, mert másom nincs. És hogyha ezzel lehet, és hitelesen tudom, és belőlem ez jön, akkor valószínűleg ennek van most itt a helye. Lehet, hogy 5 év múlva máshogy fogok írni, vagy más dolgok fognak érdekelni, de most úgy érzem, hogy ezek megérintenek, és hitelesen tudnak belőlem szólni, érdekelnek, és hogyha az másoknak tud esetleg segíteni, vagy adni, akkor ez egy plusz jó dolog. Kintet hajjálsz a küldetéstudattal? Hát nem tudom, igazából azt gondolom, hogy ez nálam eredendően van. Van egy nagyon kedves drámám, ez az Ernst Tollernek a Mászemás című műve, amiben a hasznos emberről, az új ember típusról van szó, és engem ez nagyon megragadott, és azt hiszem ez az, ami engem talán kifejez, vagy azt, amit csinálok, hogy hasznos legyen, hogy funkciója legyen. És úgy gondolom, hogy minden, mert így erre nagyon törekszem, hogy minden, amit kiadok magamból, annak haszna legyen, azzal tudjanak valamit kezdeni, az építeni tudjon. De azért ez nálatok, tehát hogy a felelősség a kérdése az egyik kötetnek se ilyen didaktikus jelleggel. Nem, egyetlenem. Tehát hogy ugye tettem én most ezt, hogy mondjuk a természetesen művészeten átfilmi. Egyébként, hogyha már ilyen, ugye, hogyha mind a ketten kapcsoltak valamilyen módon az előadói formákhoz, tehát hogy szerettek ilyen kollektív programokon vagy előadásokon részt venni, tehát szerintetek van ezeknek ilyen, lehet, hogy erős szó, de hogy ilyen rituális jellege? Tehát, hogy aki, nem tudom, egy ilyen összművészeti performanszon vesz részt, vagy egy ilyen különlegesebb irodalmi esten vesz részt, akkor annak lehet olyan hatása, hogy mondjuk más, hogy megy haza, mint ahogy odaérkezel? Hát most konkrétan pont ugye jutott eszembe is, éppen amiről beszélsz, hogy 2012-ben volt ugye a Tollaspál, ahol Imolával együtt is ez az én verseimben alapult, képeken, videókon, és megkértem a hozzám közel álló alkotókat, hogy csináljuk együtt, dolgozzuk fel együtt a szövegeket, és ez a Tad galériában volt, ez a csoportos performance, Imola is részt vett benne, és én erre emlékszem, hogy ott volt egy nagyon, nagyon különleges hangulat, és sok minden felszabadult ott belőlünk is, másokból is. Ugyanilyen volt a Zsúrnak a performance-a is, amit ugye a Nemzeti Sírkertben, az is egy csoportos volt, hogyha most a csoportosról beszélünk, ott is Imolával együtt. Hogy a Gáborra, meg szerintem a Popelladóra is itt van, többen is itt vagyunk, és ott belül is éreztünk egy ilyen nagyon, nagyon erős behúzó erőt, egy nagyon erős koncentrációt, és amikor ezt Stuttgartban megcsináltuk németül, angolul a német és angol osztálytársaimmal, ott is működött ez. Hát hogyha olyan alkotók vagy olyan érzékeny emberek, kerülnek egy körbe, akik képesek arra, hogy egymásra figyeljenek, ott szerintem nagyon szuper dolgok tudnak kialakulni, és ez kifele is megmutatkozik. Vagy hát akkor beszéltünk a hímzőkörről is, ugye, amit meg együtt csinálunk. Az egymásra hangolódás, vagy
akár ez a fajta inspiráció, amit az ember soha nem gondolna, hogy a szövege hogyan tud egy másik testben, vagy egy másik szájban megszólalni, akár a hangsúlyok. Tehát, hogy így a hímzőkörös performanszok alatt szerintem hihetetlenül sokat fejlődtünk mindannyian abban, hogy hogyan tudunk egymásra is rezonálni, de megtartani magunkat, tehát, hogy megtartani a saját stílusunkat, mert négy eléggé különböző alkotó, vagy az alkotó természetünket, és hogy hogyan tudunk mégis így egy olyan pontot és helyet találni ebben a közös kis univerzumban, ami kényelmes is, de ugyanakkor mégis össze van kötve a másikkal. És ilyen szempontból szerintem nekem a színházi múlt az így folyamatosan így vívja elő azt, hogy szükségem van arra, hogy emberekkel, kollektívvel tudjak dolgozni, és érezzem azt, hogy nekik is jelent valamit ez a dolog, és vissza tudnak belőle adni. Tehát például nekem a Zsuzsinak a grafikái, hogy csak két mondatot kell mondanom, és ő megrajzolja úgy a tündéröltés kész, mint a balerban a tündér. Vagy hát a hajtjuk tovább, ugye a hajtjuknak a csülését kézből, és hogy ez belőle jön, és akkor az ember itt tényleg döbbenetesen néz, hogy ez hogy tehát, hogy van bennem valami, amit én nem tudok fizikailag megcsinálni, rajzolni, de bennem meg leképeződik, és hogy meg tudja csinálni, és úgy csinálja meg, ahogy én ezt képzelem, de mégis úgy, hogy ahogy ez a Palma Zsuzsi világát hozza. És ezek szerintem így olyan plusz dolgokat adnak az embernek így alkotóilag is, meg emberileg is, amiket így én folyamatosan keresek, tehát engem nagyon érdekelnek ezek a találkozások, közös munkák. A ilyen utolsó kérdések felé haladva, hogy mert hogy szeretném, hogy még felolvasnátok. Kína, tőled azt akarom kérdezni, ugye, hogy tulajdonképpen ez itt egy részben egy Zsúlról való beszélgetés, részben pedig ugye már robogunk a második felé, ugyanis ugye egy hónap múlva, ha jól számolom, akkor te már ugye már más két kötetes szerző leszel, ugye jönnek a gépek a könyvhétre. Ennek a koncepciójáról akartam kérdezni, hogy nem, tehát hogy különböző orgánumokban lehet találkozni ezeknek a szövegeivel, vagy pedig ugye a zenei performanszokkal, attól függ, hogy ki milyen befogadási módot választott magának. De hogy így érdekelne, hogy mi ez a vonzódás, a, nem tudom, hogy az a nevem belül lépnek ez a gépi, illetve ilyen állati, ugye az a zsúrokra is ilyen gyakran felmutatnak az állatok formájához. Tehát mi az, ami van valami, amit azon keresztül meg lehet mutatni, vagy hogy ezt az a kérdéshez? Igen, a túlélés. Hát ugye a gépeknél konkrétan a túlélés, a korrekció, az, hogy hát most dimenzió lépés, ez most nagyon rossz, de igen, hát hogy az emberi test funkcióinak a javítása, áthangolása, az együttműködés egy jobb dolognak a létre hozásáért. Ugye konkrétan ez az Olmesény könyvenek van egy háttérsztoria, minden élő és élettelen dologból hangszer készül, a gépekből is, és a végén ezek egy nagy orgonává fognak összeállni, hogy az abszolút a tiszta hangot megszólaltathassák, és akkor ebben tényleg állatok, emberek, tárgyak, gépek, mindenféle anyagok. Hát itt konkrétan a állatoknál is, vagy a gépeknél nem ez a kategória érdekelt, hanem a funkciójuk, a felületeik, az anyagaik, az anyagok, amik egymással kapcsolódni tudnak, amik össze tudnak állni valami egészé, ami szól. Hát ez én fejemben ez valószínűleg a zenei dolog, vagy a zenélés miatt is így áll össze, hogy mindennek keresem, kutatom a hangját, a funkcióját, az értelmét, a működési elvét, és hogy mire tudjuk használni. És valahogy a magam dolgában is így gondolkodom, hogy mire lehet használni, ugye ezt mondtam is az előbb. De egyébként, hogyha a gépeknek van egy ilyen, dehumanizáló jellege, vagy így szokták ezt mondogatni, és ehhez képest meg ugye a zene, vagy a zajkeltésben nagy funkciójuk van, tehát igen, ezt olyan lehet feloldani. Tehát, hogy minden zene, de egyben van olyan, ami felszámolja mondjuk az embert, mint zenei forrást. Hála Istennek, mert én ezt nem akarom feloldani. Én nem így foglalkozom ezzel.
Nekem ez egyben van. Ahogy mondtam is, hogy én nem törődöm így a kategóriákkal, engem a működés érdekel, az együttműködés. Hogy most mi dehumanizál, hát hála Istennek. Ami nem jó az emberben, az ne is legyen. Akkor abban ott a gép működjön közre, vagy az ember segítsen, váljon ő is géppé, tegye magát hasznossá. Hogy legyen minden a tiszta hang. Hát most erre nem a metafizikai jellegére, most lehet, hogy nem kell valószínűleg. Imola, a címről akartalak kérdezni, mert hogy ugye ez a varrás, meg a ilyen varratok, amit többféle, tehát ugye nekem megint a seb is eszembe jut róla. És nyilván ez egy ilyen kötött kompozíció is, a végigkíséri a könyvet. Van egy, amit nem tudok egyébként túllépni, tehát rendben visszatérek ugye oda, hogy van ez a sor, hogy üvegrajzott ág, felrobbant alakzat a nyelv. Hogy a nyelvet, ezt ki lehetne terjeszteni így, hogy ezt az alakzatot egyébként, hogy a nyelvet így újra és újra össze kell a darabjaiból szőni. Hát valamilyen módon ez a verspróza nyelv, ez nekem egy ilyesmi szétrobbantás és összeélezgetés. Ilyen módon egy ilyen hétköznapi szürreális mesdjén, vagy talán egy hidat a vers és a próza között, ami engem nevön izgat, és ott, amilyen létező módon a legtöbb kis mozaikból összerakni, és a legszélesebb módon. Tehát, hogy a kötetben ezt próbáltam, ezt így a lehető legcsiszoltabban és a legőszintébben összerakni és bejárni. Tehát ebben 3 év eléggé komoly munkája van. Tehát, hogy ez nem ilyen adhok, hogy most, akkor ez most nem tudom eldönteni egy vers vagy próza. És hogy a nyelv ilyen módon egy ilyen eszközé vált. Tehát, hogy automatikusan elkezdett bennem működni ez a nyelv, így kezdtem el írni. Először nem tudtam vele mit kezdeni, és aztán rájöttem, hogy egyszerűen nem tudok ellene menni, ez van, tehát hogy ez jön, akkor ezt kell magamévá tenni, vagy ezt kell így olyan módon birtokolni, hogy így eszközé váljon, és ne pedig uralkodjon rajtam. És hát ez sok-sok munka volt, amíg így sikerült, és ilyen módon belül, igen, fel kell robbantani valamit, hogy megmerjek tenni lépéseket, hogy legyenek egyszavas mondatok, hogy úgy tördeljem, hogy megmerjem csinálni, hogy legyen hosszabb, legyen rövidebb. Tehát ebben nagyon sok ilyen belső robbantás, bátorság is van. Egyébként, tehát a rövid mondatokat, amit meg nem lélegző lett az egész. Tehát érdemes úgy olvasni, hogy közben az ember figyeli a levegővételét, vagy megpróbálja hozzáigazítani. Nincs benne. Úgy láttam egyébként, hogy ezt így, ez most ez a nyelv, ez így megtaláltál ebbe valamit. Ezt most így viszed tovább is egyébként? Vagy? Hát ez egy alapzatnak gondoltam, és ennek a folytatása ugye a Liszka hintája, amire Móricot megkaptam. És hát ott szeretném ezt olyan szinten megugrani, vagy nem tudom, hogy ez egy verspróza regény lesz. Tehát ott egy konkrét 3 szereplőn keresztüli váz megy végig, ugyanilyen kis mozaikokból, amiket egy-egy szavak alá építek, tehát egy eléggé komoly struktúra van belül, ami mozgat, és ott ilyen módon megpróbálom ezt a 3 szereplőt, illetve a 2 hiányolt szereplőt is végigvinni. Nekem is nagy kérdés, meg nagy feladat, ezt folyamatosan írom, és abban ugyanazt érzem, hogy ez a nyelv, ez így átment. És ott, ha sikerül, akkor ez olyan, mint hogyha lenne egy ilyen ház, egy képzetbeli ház, amit építek, ez az alapzat, és akkor ez egy ilyen első emelet, és akkor remélem, hogy ez egy nagyon-nagyon magas ház lesz, és sikerül sokáig, és sokféle módon építeni, úgyhogy egységben marad. Ez olyan jó volt, ezt megkönyvünk. És akkor arra kell meg titeket, gépezünk, vagy zsúr? Buli. Azért akkor olvassatok még fel. Nem tudom, hogy ezt igazából rád bíznám. Tudtam, hogy rám hárított. Jó, legyen. Legyen a? Igen, tehát hogy a gépek. Balerina. 1. A tárgy anyaga. Alakja szabályos fa, 10x10.
alsó és felső részét csuklós fémpánt köti össze. Hengeren fordul el. Középen lyuk. Ide csavarozzák az éles kellékeket. Belső kialakítása finom vonalvezetésű. Hajlatai vannak. A henger közepén és vele szemben kampókra csomózott zsinór. Másik vége a tárgy belsejében elhelyezett emelvényen forgó hasábra tekerve két harmadnál. A fedél kinyitásával és becsukásával a feszített hasáb a tárgy belső falához szegélyéhez dörzsölődik. Lehajtáskor a szemben elhelyezkedőhöz. Az első fázis célja, hogy kisúrolják belőle a lányt. 2. A henger közepén lyukba illesztett kampókra csomózva a zsinór. A zsinór a lányra tekerve olyan, mint a csipke gallér. Ez falazó fonal. A lány támpillér. Rajta nyugodt vagy feszül a zsinór, többszörös tekerés, ugyanennyiszeres fordulatszám. Alakja változtatja a helyét. Az emelvény elindított mozgása miatt ki, be, nyit, zár a doboz. Ernyed vagy levegőt kér a lány. Rózsaszínű, mint az áldozatok. A második fázisban balerinává változik. 3. A harmadik fázis a lefinomítás és a viszonylagos hajlékonyság megteremtése. A doboz zár ennél a lépésnél kap funkciót. A kulcs elforgatásával a két még nem jelölt oldalon párhuzamos madzagok emelkednek ki, a szoknya, a tütű és a harisnya részleteinek kidolgozásához a fonalak kiválasztása kulcsfontosságú. A túl erős belevág az emberi részekbe. A leselejtezett darabokból peckek és kampók készülnek. Az első fázis maradék falazó fonalai szelvényezik őket egyelőre. 4. A végén tanul meg az alak hajolni. A zárvonalában belül egy eddig rejtett kazettából a derékrészhez hatol egy téglatest alakú formázó. Kimunkáltságának köszönhetően nyomja, hajlítja, de nem töri meg a figurát. A külső jelleghez társul a belső. Forog és hajol, és egészséges púderszínű. Köszönöm. Ceruza rajz. Apa szép. Arca van is karja. Apa gyönyörű táskája lóg az ég vállán. Lopnék belőle. Mindig bezárta. Hallom a csatod, ha csaptam. Tenyeret, leves nélküli kanalat a nyelvre. Apa rajzol. A halál apró pálcikás. Fekete csíkos körhasú. Szeretem, ahogy nevetne ezen. Ahogy mondanom, van, ami hirtelent. Apa álmosan ébredne, ha nem kelteném fel. Méz lenne a kasban. Varratlan lyukas nadrág. Föld alatt lakó hűszincér, aki énekel a halálért. Apa átmenet. Ősz van és tavasz, télbe fagyott ízület. Az alkonyat karjain könyvek pihennek. Az utca árnyék a körbe vonja a földet. Apa, ma nem tudom miért, de már nem evett. Bomlik, mint a kenyér karéja. Vékony, mint a patakparti ér. Apa, mintha már nincs. Nem is lenne. Csak ül. Minden naftalinos kirakat, gramokban mérik a mámort, ingyen adják a szavakat. Zokni, boka és fehér bakolat. A tisztaság megmossa ajkait. Szagolni lenne jó, vagy legalább ismerni a lehelletet, amit elengedek. Fekszik. Nézi a novembert. Bajsza van és kopakja. Könyörög a túlért, ha lenne híd, ami odavinne bárkit, aki nem találja az utat. Oldalt fekszik, szótlan és szaktalan csendben. Alszik és ébred, keres, de már nem talál. Kérdez valakiről, akit már nem lát. A csempék kártyaként ölelik körbe a várat. Nem engedünk be senkit. Szabadság már az is, ha van sehova. Apa rémült arccal egy poharat kér. Törik a szilánk, savanyú szaga a kezemnek. A morzsolék édes vére. Apa csoda szép.
Nézd maga elé. Számolja az ujjait, kettőnél elakad. Sosem voltunk hárman. Most is csak ülünk kettesben. A haja hosszú, krétaporos játszótér. Cigaretta illata az új labirintusán. Hidegen nedves kéz fonódik apró tenyerembe, mintha már az enyém lenne. Apa olyan színes, mint a régi házunk ajtaja. Ceruza vonal a székeken, a kerti fa gyökértelen teste. Húsleves folyik a konyhán, mint anyám könnye. Csendesen vonul végig a szakadás, papírok a bőröndömben. Könyvek lapjai, mondatok, amiket csak a szájából ismertem. Apa halkul, mint hogy az érintésre tompul az arcomon. Árnyék lesz a folyosó hűvösén. Fogy és eltűnik, mint a holt reggelre. És én már csak nap lehetek. Ugyanabban a világban élünk, de már nem egyszerre. Köszönöm. Köszönöm szépen Szabornál a jó jelenlőnek és Tóth Kínának, hogy eljöttek és vállalták a szereplést és a közönségnek pedig a figyelme. A könyveket meg lehet vásárolni, ezt szeretném kihangsúlyozni, és hogy akkor itt még dedikálják is a szerzők. A következő frissítő pedig könyvfeti speciális frissítő lesz, és június 16-án hétfőn délután lesz. Úgyhogy várjuk Önöket szeretettel. Tervek szerint Kis Tibor, Nai és Krusasz Egyénes lesz a meghívott vendég, de ezért majd érdemes követni a frissítőnek a Facebook oldalát, vagy az íróboltjának a hírlevelét. Köszönjük szépen!